thoughts get thrown around. Na, sziasztok, üdvözlök mindenkit, kikeltek a csibék. Úgyhogy itt vannak, most meg vannak rémülve egy kicsit. Egyébként mindenki, majdnem mindenki fehér lett. 2 darab fekete van benne, meg ilyen foltosak. És most nem fogom tudni, hogy melyik a Leghorn, melyik a Bráma keverék, ha van benne olyan tojás, meg olyan Cemaninhoz tettem Leghorn kakast, úgyhogy majdnem mindenki fehér lett, 2 darab, aki fekete, aki biztos, hogy nem a Total Leghorn. Nem tudom a Total Leghornokat hogy fogom kivenni belőle, úgyhogy valószínűleg indítok még egy keltetést. Meg ha a Brámából nem sikerült bele tojás, mert 2 tyúk van ott, és igazából nem tudom melyik tojt, hát majd meglátjuk. Na, van egy ilyen kis önitatójuk, egy unikumos dobozból, úgyhogy már jól, direkt, hogy, mert amúgy mindig kipocsolták a vizet, de így is sikerül nekik. Úgyhogy így vannak. Ha van, aki alszik az etetőben, van, aki mellette, vannak, akik kinyúltak a sarokba. Egyébként egy lámpa világít nekik, ez körülbelül egy, azt hiszem 60-as, ha minden igaz, izzó. És van ott nekik egy ilyen termosztát betéve, van egy ilyen kapcsoló, van egy termosztát betéve, amin be van állítva a hőfok. Ez most 34 fokig megy, tegnap keltek ki, illetve hát ma jött ki a reggel az utolsó adag. Most még meleg van, de egyébként hetente hülyeséget beszélek, naponta 1-2 fokkal lejjebb tekerem. Most világít egyébként, mert lejjebb ment, elég nagy ingadozása van. Van egy ilyen páratartalom és hőmérőm, amit így beépítettem ebbe a dobozba. Másik oldalán itt így el van kerítve, mert amúgy minden pihés lenne. Úgyhogy amikor eléri a hőfokot, ő kikapcsol magától, tehát tök itt lehet hagyni, és akkor nem lesz semmi baj a csibéknek. Minden nap 1-2 fokkal lejjebb tekerem, és olyan 2 hetes, 1,5-2 hetes korukba már nem azt mondom, hogy ki mennek, de már akkor nem egy ilyen világítós dobozba kerülnek. Csak így ilyen hirtelen összeraktam, ebbe szoktam keltetni, illetve ezt tavaly raktam össze, az lett egy másik doboz volt, de ezt a dobozt be tudom szerezni, úgyhogy ezeket így akár cserélgetni is tudom. Úgyhogy ennyi lett volna itt a kis videó. Igen, van, aki alszik egy kukacból, van, aki ugrál. Van benne egy, amelyik ott a sarokban van, most vibrál a lámpa, akinek szétcsúszik a lába, hát nem tudom mi lesz belőle, majd meglátjuk. Ez a kicsi fekete, ez élelmes, úgy látom, ő éhes és eszik. Egyébként mindenki jól van, de hát van, aki az etetőbe alszik, van, aki a földön, keresztül ugrálnak egymáson, elbóbiskolnak állva. Na, majd mutatom a következő fázist. Egyébként fogok még egyet keltetni, mert csak Leghorn, vagy nem tudom, hogy fogom megkülönböztetni majd akkor is, meg Brámát kéne. Most már 2 tojás van naponta a Bráma és a nem tudom milyen kicsi tyúknál, úgyhogy biztos, hogy az egyik Bráma, úgyhogy ezt ki fogom keltetni még, úgyhogy indítok még majd egy keltetést. Na, most már eltelt 7 nap, hálózni kell őket, mert nagyon mozgékonyak. Kajából szépen bealmoztak maguknak, persze törik egymást. Úgyhogy most már 1 hetesek, pont 7 naposak, úgyhogy nagyon élénkek. Amint kiderült a végén, Bráma nem volt benne, mert most kezdett el tojni,
Úgyhogy elindítottam egy következő keltetést, ez a Brahma és Leghorn kereszteződésébe. Hát ők meg főleg Leghornok, meg ez az Ayamcen, amihoz tettem Leghorn kakast. 4 elpusztult belőlük. Egyébként azt a 4-et, azt pont én segítettem ki, mert küszködtek a tojásba egész nap, vagy 20 órán keresztül, nem tudtak kijönni, hát segítettem nekik kijönni. 4 darabnak, na az a 4 darab az el is ment. Tehát egyébként, ha ne segítsetek nekik, ha kijön, ha nem, akkor is. Jaj, na köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Legyen további szép napotok. Sziasztok!